Tisztelettel köszöntöm a résztvevőket, illetve köszönjük szépen a szervezőknek a lehetőséget, hogy itt a munkánkról beszámolhatunk. Óriási dolgok történnek itt mai napság a megújuló energiák frontján. Ugye ma 3 konferencia van egymással párhuzamosan, lényegében teljesen hasonló témában. És hát mind a 3 megújuló energiával foglalkozik, és hát most én gyorsan megpróbálom 20 percben felvázolni azt, hogy mi mit gondolunk erről, hozzátéve rögtön az elején azt, hogy amiről beszélek, az tulajdonképpen egy olyan helyzetet feltételez, amitől nagyon messze vagyunk, hogy a szabályozás az támogatóan áll ehhez az egész kérdéskörhöz, és tulajdonképpen egy ilyen támogató háttérrel véleményünk szerint, illetve számításaink szerint körülbelül 2040-re egy ilyen megújuló energiára alapozott energiarendszer megvalósítható volna. Ennek természetesen számos izgalmas kiindulási pontja van. Az első, én azt gondolom, és talán a legfontosabb az az, hogy egy kicsit az emberi tényezőt helyére rakjuk, mert hogy itt az értékrendünkkel vannak véleményünk szerint komoly problémák, illetve hát azzal, amit ez a fogyasztói társadalom itt elvár tőlünk, vagyis azt, hogy ugye minél többet fogyasszunk, ez ugye nyilvánvalóan ez így nem mehet tovább. Tehát itt valamilyen komoly változásra szükség van, mert hogy nincsen ilyen összefüggés, hogy az elfogyasztott energia és a boldogság az bármilyen kapcsolatban volna egymással, és ezt ugye nem mi mondjuk, hanem már 1977-ben nálunk okosabbak ezt már elmondták egyszer. Hogy kik is, akik ezt elmondták már 1977-ben, ők alkották ezt az energiastratégiát, én is innen olloztam ezt a gondolatot, és ők most itt tartanak, hogy tavaly októberben egy Zero Carbon Britain nevű jelentésben felvázolták, hogy Nagy-Britanniában hogyan lehetne 100%-ban áttérni megújuló erőforrásokra, azzal, hogy ők ezt úgy vélik, hogy már 2030-ra el lehetne érni, nyilvánvalóan más peremfeltételek mellett, mint nálunk. Illetve számos egyéb országban is zajlanak ilyen kutatások. Én dán kollégákkal vagyok kapcsolatban, így az ő jelentésüket villantanám fel egy pillanatra. Ugye itt 2 is látunk. Az egyik 2030-ig tekint előre, a másik 2050-ig. Lényeg, hogy ők elsősorban igen, most kicsit elbizonyítottam, azt akartam, hogy az Aalborgi Egyetem zászlaja alatt hajóznak, de aztán rájöttem, hogy nem igaz, mert hogy Dániában legalább 7 vagy 8 egyetem dolgozik együtt, és ez a nagy izgalom benne, hogy ott már megvalósult az, amit nálunk is el kellene érni, hogy a különböző műhelyek megismerjék egymást, másfelől pedig együtt tudjanak dolgozni. Tehát ők elérték azt, hogy ezek a projektek nem csak kutatási jelentésekben, hanem már kormányzati elképzelésekben is testet öltenek. Ugye itt látjuk középen például ezt a dániai anyagot, amely kormányzati célként határozza meg azt, hogy 2050-re 100%-ban megújuló energiára kellene áttérni, és hát hasonló elképzeléseket fogalmaztak meg a britek, a finnek is, és még lehetne jó néhány, csak nem fért el ezen a kis felületen. Mi az, ami a mi koncepciónknak néhány alapeleme? Az egyik, hogy hát mi ezt 5 éves lépésekben próbáltuk követni, hogy milyen lehetőségek vannak a hatékonyságban, milyen lehetőségek vannak a megújuló energiaforrások kapacitásának fejlesztésével, és hát így jutottunk el 2050 előtt, már 2040-re, amikor a számításaik szerint azt gondoljuk, hogy megvalósítható, elérhető a 100% részarány. A másik, hogy a lakosság számmal nagyon nehezen tudtunk mit kezdeni, pedig ez ugye nyilvánvalóan egy nagyon lényeges kérdés, hogy hány embert kell ellátnunk. Mi azt gondoltuk, hogy a lakosság száma vélhetően csökkenni fog, ám azzal is számolni kell, hogy lesz bevándorlás, akár például klímamenekültek is, vagy egyéb ilyen környezeti katasztrófák nyilvánvalóan nem kerülhetők el, most nagyon úgy néz ki, tehát valamilyen bevándorlással számoltunk, úgyhogy
a veszteséget ezzel kiegyenlítve egy 10 milliós népességre kalkuláltuk a számításainkat. És a következő, ami hát megint úgy gondoljuk, hogy nagyon lényeges eleme ennek az elképzelésnek az az, hogy mi nem gondoljuk azt, hogy ez a fajta növekedésorientált gazdaságpolitika, ez így hosszú távon tartható. A növekedés helyett mi sokkal inkább a minőségre próbáljuk a figyelmet felhívni, és azt gondoljuk, hogy a termelésnek a volumenét azt csökkenteni kellene. Közben nézem ezt a borzalmas szerkezetet, ami pont máshogy működik, mint az enyém, és emiatt mindig elvonja a figyelmemet, hogy most a sok gomb közül melyiket nyomjam meg. Úgyhogy bocsánat, egy kicsit időnként akadoznak a gondolataim. Az ezért van. Mik ezek az alapelvek? Az alapelvek, amikre támaszkodtunk, az egyfelől azt gondolom, hogy nagyon lényeges, hogy attól, mert valami megújuló energia még nagyon nem biztos, hogy az fenntartható módon termel nekünk energiát. Tehát mi nagyon határozottan érvényesítettük ezeket a fenntarthatósági alapelveket a koncepciónkban, tehát szemben néhány korábbi hazai kutatással, vagy hát nem is tudom, tehát például a szélenergia kapcsán, mert sokan ülnek itt a mai előadók közül szélenergia szektorból, tehát mi nem gondoljuk, hogy az ország 35%-án lehetne szélturbinákat telepíteni, hanem hogyha a természetvédelmi, tájvédelmi egyéb szempontokat mérlegre rakjuk, akkor bizony csak az ország 5%-a marad, de ettől még nem kell kétségbe esni, mert az 5% is hát nagyságrendileg 50 000 megawattnyi szélturbina telepítését teszi lehetővé elméletileg, tehát a lehetőségek még így is óriásiak. A másik, ami egy nagyon hát nem tudom, újszerű megközelítésnek lehet talán nevezni, hogy azt gondoljuk, hogy csak energiagazdálkodásban gondolkodva nem nagyon jutunk el helyes válaszokhoz, tehát sokkal inkább szükség volna arra, hogy felismerjük azt, hogy az egész környezetgazdálkodás rendszerét kell figyelembe vennünk. Ugye, tehát a mezőgazdálkodás, az erdőgazdálkodás ma már ugye egy beszállítója az energiagazdálkodásnak, ugye a hulladékgazdálkodás megint csak. Tehát hogyha ragaszkodunk ahhoz, amit idáig is csináltunk, hogy hát majd energetikusok ezt kitalálják, akkor ott nagyon félre fogunk lőni, mert hogy önmagukban ők nem látják át ezeket a folyamatokat. Igenis be kell vonni hulladékgazdálkodási szakembereket, mezőgazdászokat, stb. Sőt, tovább megyünk, azt is gondoljuk, hogy ez nem egy műszaki probléma. Tehát vegyük észre, hogy emberek fogyasztják az energiát, emberek hozzák az energiagazdálkodással kapcsolatos döntéseket, tehát itt ezek nagyon súlyos kérdések. Mire gondolok most? Egy nagyon rövid példa. Biztos mindenki hallott, hogy tegnap bejelentették, hogy Esztergomban smogriadó van, ami hát elég érdekes, mert nem egy akkora nagy városról van szó. És egy kicsit én erőltetett a párhuzam, tudom. Ettől függetlenül azért hadd mondjam, hogy Esztergomban a város jelentős részén a jelenlegi jogszabályok nem teszik lehetővé napenergia alkalmazásoknak a telepítését. Tehát ott az esztergomiak, hiába süt a nap, reggeltől estig, hiába zseniálisak az adottságok, mert ugye ezt is néztük, elképesztően jók az adottságok Esztergom belvárosában, nem telepíthetnek napkollektorokat, nem telepíthetnek napelemeket, mert azt úgy döntött a város, hogy az csúnya. Ugye? Tehát még a korábbi kormány, vagy a korábbi döntéshozók erre az elhatározásra jutottak, hogy ezt tiltani kell, hogy ezt a szép várost ne tegyük már tönkre, most meg ott ülnek a smogban, és nagyon csodálkoznak, hogy ez vajon mitől lehet. Tehát ami nagyon lényeges, az azt gondolom, hogy felismerjük azt, hogy az a hagyományos energialánc megközelítés, amikor tulajdonképpen innen indulunk ki, hogy vannak ezek az elsődleges energiahordozók, és akkor eljutunk odáig, hogy hát vannak az energiaszolgáltatások, és akkor világítunk. Hát ez ma már idejét múlt. Fel kell ismernünk, hogy miért is történik mindez. Azért történik mindez, mert hát mi azért fogyasztjuk el ezeket az erőforrásokat, és azért veszük igénybe ezeket az energiaszolgáltatásokat, ezért közlekedünk és fűtünk, és itt világítunk most is, mert hogy egy valamilyen fajta életstílusunk van, amit itt próbálnak ránk erőltetni, és van valamilyen képünk a jólétről. És ez egy nagyon lényeges kérdés, hogy milyen képünk van a jólétről, mert ha azt képzeljük, hogy ahhoz feltétlenül hozzátartozik az, hogy egy terepjáróval kószáljunk itt a városba reggeltől estig, akkor ugye nyilvánvaló, hogy ennek meg lesznek a következményei. Végig az energialánc mentén, és eljutunk ide az elsődleges energiahordozókig, és eljutunk odáig, hogy kétszer-háromszor annyi erőforrást használunk fel, csak azért, hogy eljussunk A-ból B pontba, mint hogyha más megoldást választanánk a közlekedésre. Meg egyáltalán. Hol van az előírva, hogy
autóval kell közlekedni egy városban. Ugye? A másik, ami ebből még talán látszik, hogy azt gondoljuk, hogy itt a hulladékgazdálkodásnak is óriási szerepe van, és hát ugye mint beszállítók vagy érdekeltek a környezetgazdálkodásnak más elemeit is igenis be kell vonni, és ne akarjunk úgy energiastratégiát alkotni, hogy 3 villamosmérnök meg 2 gépészmérnök leül esetleg, és akkor kitalál valamit, ami valamilyen szempontból biztos jó, de kevés. Igenis kellenek társadalomtudósok, kellenek szociológusok, filozófusok, kellenek közgazdászok, politikusok, és én nem tudom, tehát álljon egy nagyon stabil alapon az a szakértő gárda, az a tím, amelyik ezzel foglalkozik. Mi az, amit gondolunk még ezzel kapcsolatosan? Azt gondolom, hogy talán a végeredményből induljunk ki. Elég megdöbbentő az, amit itt leírtunk, tehát azt gondoljuk, hogy az energiafogyasztást csökkenteni kell, vagy lehet. 2050-re akár a 27%-ára, ami elég radikálisnak tűnik. Milyen módszereink vannak? Egyfelől a hatékonyság növelése. A hatékonyság növelés kapcsán ugye a Római Klub már az 1900, most kicsit elbizonytalanodtam a 80-as évek közepén, vagy a 90-es évek közepén, de ugye megjelent a 4-es tényező című jelentésük, amelyben azt állították, és én ezzel teljesen azonosulni tudok, hogy azok a technológiák, amikkel ezt el lehetne érni, azok itt vannak az áruházak polcain, tessék ezeket igénybe venni, és a döntéshozók hozzanak olyan szabályozókat, amelyek rá kényszerítik az embereket, hogy ezeket a technológiákat alkalmazzuk. A másik, ugye ennek kapcsán talán a 10-es tényező koncepció és mindenki számára ismeretes, és Magyarországon is van erre élő példa. Dunajvárosban sikerült egy panelházat olyan módon átalakítani, hogy lényegében 10-valahány százalékra, tehát közel valóban 1/10-ére sikerült csökkenteni az épület energiafelhasználását, fűtési energiafelhasználását. Működő épület 3-4 éve, vannak mérési tapasztalatok. És ne feledkezzünk el a másik nagyon lényeges dologról, ami kell ahhoz, hogy erre a radikálisnak tűnő értékre vissza lehessen szorítani a fogyasztást, ez pedig az emberi tényező. Ez az, amihez kellenek olyan szakemberek, akik nem csak a műszaki részét látják, ami kétségkívül fontos. De emellett fontos az emberi tényező is. Hogyan lehet elérni, hogyan lehet rávenni az embereket? Egyfelől külső kényszer alkalmazásával, gazdasági szabályzókkal, az adórendszer átalakításával. Egyszerűen azokat az erőforrásokat, amik fosszilis alapúak, azokat jól meg kell adóztatni, a hatékonyságban rejlő lehetőségek esetében viszont a adó, nem tudom, akár nullára is törölném magam részéről. Tehát valamilyen módon gazdaságilag kell az embereket érdekelté tenni. És nem úgy, ugye, mint ugye nálunk, hogy van nehézkesen mennek ezek a energetikai átalakítások kapcsolatos finanszírozások. A másik meg egy belső kényszer, az értékrendváltás. Ez már egy kicsit talán nehezebb dió, mert itt oktatáspolitika, meg egyáltalán, tehát hogy nagyon nehéz azt kompenzálni, hogy a televízióból meg a rádióból 24 órán keresztül nyomják azt a dumát, hogy ezt vegyük meg, azt fogyasszuk. Tehát ezzel szembe menni most így momentán nagyon nehéz, de kétségkívül ebben is én látok lehetőséget. És a kettő együtt jut el, vagy vezet arra, hogy 2030-ra a számításaink szerint felére lehetne csökkenteni, 2050-re meg körülbelül a negyedére az energiafelhasználást általában. Az előbb szó volt arról, hogy ha ezek már megvannak, akkor azt gondoljuk, hogy ezt a maradék energia mennyiséget már megújuló erőforrásokkal lehet fedezni. A szélenergia kapcsán ugye nagyon szigorú fenntarthatósági korlátokat állítva is azt gondoljuk, hogy óriásiak a lehetőségek. A napenergia kapcsán kizárólag meglévő létesítményekben gondolkodtunk. Nem vettük számításba azt, hogy zöldmezős beruházás keretében nem tudom, mezőket, meg réteket, meg nem tudom miket tele napelemezünk minden, ugye ezt Európa számos országában teszik, tehát kizárólag már meglévő infrastruktúrát, vonalas, illetve épületekben elő infrastruktúrát használtunk. Vízenergia kapcsán túl nagy növekedésben nem gondolkodtunk, inkább felújításokban, a meglévő rendszerek felújításában rejlő kapacitások kapcsán gondoljuk úgy, vagy látjuk úgy, hogy kb. A duplájára lehet növelni a meglévő kapacitást. Biomassa esetében egy érdekes dolgot
mondanék. A Barbarát megkérdezem, hogy hány percem van még, hogy mindezt elmondjam gyorsan. Hogy mennyire menjek bele. 5 perc, akkor ebben nem megyek bele. De minden esetre a lényeg, hogy dán kollégákkal együtt dolgoztunk, és itt miattunk át kellett alakítani a teljes koncepciójukat ezzel kapcsolatosan, és a biomasszánál olyan új szempontokat kellett beiktatni a szoftverbe, amik korábban nem nagyon szerepeltek. Illetve hát a környezeti hő kapcsán is vannak, amire kicsit a későbbiekben majd visszatérek. Tehát tulajdonképpen a végeredmény nagyjából ez dobta ki a gép. És az a másik, amit kidobott, hogy hogyan érhetjük el. Úgy érhetjük el, hogy tulajdonképpen, ha megnézzük, hát minden erőforrást igyekszünk a lehetőségek szerint kihasználni. Látjuk, hogy a szélenergiánál van egy viszonylag nagy hangsúly, a biogáznál van egy viszonylag nagy hangsúly, és hát mi itt bevezettünk egy olyan fogalmat, hogy fenntartható biomassa termelés, ugye, amit mi elkülönítettünk például az energiaültetvényektől, amikről azt gondoljuk, hogy ideig, óráig lehet ezzel foglalkozni, de alapvetően azért próbáljuk ezeket valamilyen módon visszaszorítani, amint lehetséges. Ebben most hadd ne menjek bele, mert ez 5 perc alatt, de már a maradék 4 percben aztán pláne nem. És akkor, ha a szél már előkerült, akkor nézzük meg, hogy mi mit gondolunk a szélről. 2050-ig döbbenetes számokat látunk. Ugye az előbbiekben elmondtam, hogy mi azt gondoljuk, hogy 5%-a áll rendelkezésre az ország területének. Ennek ellenére, hát itt elég sokkoló számokat látunk, megawattban vannak itt a turbina teljesítmények meghatározva, és azt gondoljuk, hogy 10 000 megawatt fölötti turbina kapacitás volna létrehozható 2040-re. Nem tudom, hogy hányan kaptak most ezzel kapcsán sokkot, de mert hogy ugye nagyjából 1000 megawattot szokás mondani, vagy nem tudom, tehát ennél durvábbakat még nem nagyon hallottam. Hát ennek kapcsán egy nagyon izgalmas nemzetközi összehasonlítást tettünk, és meghatároztuk nemzetközi, vagy hát a kelet-német, ugye, mert van egy régi ország, kelet-németország, 100 valahány ezer, azt hiszem 107 000 négyzetkilométer, tehát lényegében teljesen összevethető Magyarországgal, alig 10%-kal nagyobb, és ebben az országban, kérném szépen, 12 000 megawatt körüli turbina kapacitás van most. Tehát ennek tükrében azt gondoljuk, hogy hát ez a 10 000 megawatt, amit a németek itt, ugye ők is a rendszerváltás idején kezdték el 1990-ben ezt a munkát, 20 év alatt eljutottak 12 000 valahány megawattig. Nekünk még van 2040-ig 30 évünk, most nem tudom, hogy mi bénábbak vagyunk, vagy ügyetlenebbek, vagy szerencsétlenebbek, vagy nem tudom, hogy mondhatjuk persze, hogy ott könnyű, mert fúj a szél. Nálunk meg nem fúj a szél. Ezzel kapcsolatosan is végeztünk érdekes vizsgálatokat, és arra jutottunk, hogy bármilyen meglepő, először is Kelet-Németországban nem a tengerparton vannak a szélturbinák, hanem a 90%-a kontinentális körülmények között, mert az állam azt támogatja, hogy ne csak a tengerpartra telepítsenek. 2. Az is egy nagyon érdekes felismerésünk volt, hogy a nyugat-európai turbina hatásfokokról van egy adat, amit egy nemzetközi szakirodalomból vettünk, és megnéztük a magyarországi turbinák hatásfokával, és kiderült, hogy a magyarországi turbinák kb. 2%-kal nagyobb hatásfokkal dolgoznak. Felmerül a kérdés, hogy az ördögbe lehetséges ez? Itt kontinentális körülmények között elgondolkodtunk rajta, 2 elméletünk van, valószínűleg a 2 összefüggésében kapjuk meg a helyes választ. Első, hogy mi a legújabb technológiákat tudjuk alkalmazni, vagy tudtuk alkalmazni, hogy a németek, a dánok, nem tudom, 80-as évek óta próbálkoznak kisebb turbinákkal, alacsonyabb hatásfokkal. A másik, ami vélhetően a hátterében lehet, hogy mi Magyarországon momentán a legjobb helyszíneket használjuk ki. Ugye, Nyugat-Európában ma már a kedvezőtlenebb területekre is raknak turbinákat, és nyilvánvaló, hogy innentől kezdve a hatásfok jóval alacsonyabb lesz. Úgyhogy ez mindenképpen megfontolásra érdemes a véleményük szerint, tehát hogy 2040-re akár 10 000 megawattot, még egyszer hangsúlyozom, ezt a németek már túlszárnyalták ugyanakkora területen, alapterületen, mint mi, illetve hát ugye 2020-ra ez 4000 megawatt körüli értékre hozható föl. Hát ebben most hadd ne menjek bele, de hogy a környezeti hő itt szóba került, vagy a geotermia a korábbiakban, mi minden megoldást igyekeztünk figyelembe venni. Arra jutottunk, hogy itt a potenciál kérdésében a zöld villamos áram
rendelkezésre állással jelenti a korlátokat. Tehát itt a mi kalkulációnkban úgy növekszik a környezeti hő, ami ugye jelentős villamosenergia igénnyel bír, ahogyan a villamosenergia szektorban az átállás folyamatosan történik. És ugye ez még egy nagyon lényeges dolog van még, hogy itt a közlekedéssel úgy véljük, hogy ezt mindenképpen összehangoltan érdemes vizsgálni, mert hogy a jövőben a villamosenergia nem csak a környezeti hő vonatkozásában, hanem a közlekedés vonatkozásában is egy kulcsfontosságú kérdés lesz. Erre már vélhetően nagyon kevés időm van, mínusz 30 másodpercnél tartok, de a napelemek, vagy egyáltalán a napenergia kapcsán megint elvégeztünk nemzetközi összehasonlításokat, és hát arra jutottunk, hogy csak idő hiányában megnéztük a Németország adatait, és amit mi kigondoltunk, ezt az értéket, ez körülbelül, illetve azt a megawatt, azt hiszem 3800 megawatt napelem kapacitást kalkuláltunk 2050-re, és ez fele annyi, mint amit Németország egyetlen évben telepített 2010-ben. Tehát megint úgy gondoljuk, hogy akkor ez nem lehet olyan légből kapott. Tehát igenis, ha egyetlen egy ország, Németország ezt egy év alatt meg tudja csinálni, nekünk van rá 30 évünk. Nem gondolom, hogy ez lehetetlenség. Mindez, amit elmondtam itt most lóhalálában, kutyafutában, írásos formában is elérhető. Hoztam ebből a könyvből, biztos nem fog mindenkinek jutni, de valahol a kijárat környékében el fogok helyezni belőle annyit, amennyi nálam van, illetve az interneten itt ezen a weboldalon letölthető már ennek egy kicsit továbbfejlesztett, javított változata. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönjük szépen a lehetőséget.